55 évvel ezelőtt hunyt el Kertész Dezső színművész. 1892-ben született. Iskoláit Aradon végezte, majd Budapesten Petes Imre magánnövendékeként színi tanulmányokat folytatott. Első szerződését Krecsányi Ignác budai színtársulatával kötötte. Innen Aradra szerződött, és 1915-ig különböző vidéki társulatoknál működött. Majd a Vígszínház tagja volt. 1925-től a Király Színház, Magyar Színház, a Belvárosi Színház és még néhány fővárosi színház színpadán játszott. 1945-ben a Kecskeméti Katona József Színház hívta meg, de még ebben az évben a fővárosba szerződött. 1953 és 1955 között ismét a Hírös Városban játszott. Ezt követően a Budapesti József Attila Színház tagja lett. Tehetséges jellemábrázoló volt, Siheder figurákkal kezdte, majd komolyabb Bon Viván és szerelmes szerepek után jellemszínész lett.